95-8 Sláger FM a legnagyobb slágerek változatosan, szóval ez egy érdekes egymásra találás, állítólag nem fért be az egész zenekar, és akkor éppen ezért csak a Bálinttal lehetett koncertet adni, túl kicsi volt a hely, amikor te még bontogattad a szárnyaidat, és ezért lett ez a bizonyos duó. Így van, ez bő 10 évvel ezelőtt volt az első duó koncertünk, Gyémán Bálinttal tényleg így esett, egy a déli pályaudvarhoz közeli kultikus lemezboltnak a születésnapi bulijára voltunk hivatalosak, ott kellett fellépnem és énekelnem valami köszöntő dalt, és valóban annyira kicsi volt a hely, hogy még egy elektromos zongora sem fért volna be, úgyhogy akkor hívtam pánikban Bálintot, hogy mit csináljak, és persze ő segítségemre volt, és eljött egy szál gitárral még úgy, ahogy de befértünk. Így alakult, hogy először feléptünk duóban, és azóta megállíthatatlanok vagyunk együtt. Ez volt az első próbálkozásotok, hogy akkor csináltok egy ilyen duót, amelyben ketten vagytok benne, és korábban nyilván nem volt ilyen fellépésetek. Hogy álltál hozzá te, aki egyébként mindenféle formációkban játszott már korábban? Igazából ez nagyon érdekes, mert ugye a Zeneművészeti Egyetemen mi végig osztálytársak voltunk, viszont csak az már mi ketten? Nem. Nem. Majdnem, bár tudtam, hogy valahonnan ismerős vagy, de nem mond, az mond a nevemet, egyetem. Mond a nevemet. Harcsa Veronika, szépen közelről mondom a mikrofonba. Szóval Veronikával mi még annól ki sem merem mondani, milyen régen ismertük meg egymást, viszont az érdekes az, hogy csak a legutolsó évben találtunk úgymond egymásra, tehát hogy akkor volt az első néhány közös zenélés, utána pedig Veronikának már akkor is volt egy nagyon-nagyon jól működő kvártetje, amivel nagyon-nagyon sikeresek voltak, és nekem volt szerencsém igen gyakran ott vendégeskedni, és aztán vendégből majdnem, hogy teljesen aktív taggá, majd később pedig mindenkit kiszorítva már csak ketten. Amikor ez a bizonyos első koncert ott annak a lemezboltnak a születésnapi bulián megtörtént, akkor hirtelen előtte, nem tudom, összeálltatok, volt 3 napotok, és akkor 7 nappal letéve próbáltatok, hogy akkor valamit tudjunk összehozni, legyen egy, hát nagy zenekari hangzás nem tud lenni, hiszen egyébként van egy gitárosunk, meg van egy énekesnőnk. Ez utána következett. Az csak egy spontán felkérés volt, azért jazzzenészeknek nem okoz nagy problémát egy-két dalt eljátszani, úgyhogy volt a tarsolyunkban olyan szerzemény, amit mind a ketten ismertünk. De később való igaz, hogy nagyon sokat dolgoztunk Bálinttal. Elsősorban azon, hogy minél szélesebb hangzást, minél gazdagabb hangzást elő tudjunk hozni egyetlen gitárból és egy énekhangból. Minimális kütyük felhasználásával, de többnyire még anélkül is. Mindez sok-sok évvel ezelőtt történt, amikor tényleg arról szólt egyébként a rendszer, már mint az ilyen hát kis zenekaros, vagy kétfős, vagy duó rendszer, hogy akkor tényleg van egy gitár, esetleg van hozzá egy torzító, nem tudom, vagy valami elektromos kütyű, meg van egy énekhang. Manapság pedig, hogyha beteszel egy akármilyen loopert, akkor egy gitára és egy énekhangra tényleg egy teljes nagy zenekari hangzást tudsz létrehozni. Igen, de nekünk nem ez volt a célunk. Az elején valóban sokat használtunk loopert, és most is előfordul egy-egy dalban, hogy loopolunk, tehát felvesszük, és rögtön visszajátszatjuk ezzel az eszközzel azt, amit szeretnénk. De az az igazság, hogy pont ezen dolgoztunk az elmúlt években sokat Bálinttal, hogy még looper se kelljen, és anélkül is minél gazdagabb tudjon lenni a hangzás. Elsősorban ez Bálinton múlik, hiszen ő fejlesztett ki olyan technikákat az akusztikus gitáron, amik szerintem egyedülállóak. Mi az, hogy kifejleszteni új technikákat? Tehát, hogy akárhogy veszem, amióta a gitár létezik, azóta szerintem nagyon új technikát nem nagyon lehet kitalálni. Inkább ezt úgy kell elképzelni, hogy megfogalmazódik egyfajta zenei igény az emberben, és ezt a zenei igényt igyekszik megvalósítani a hangszerén. Azzal, hogy mi duóban kezdtünk el játszani, felmerült az a nem is probléma, de inkább zenei igény, hogy megpróbáljunk minél teljesebb hangzást adni a hallgatónak, tehát azzal, hogy nincsen dob, és nincsen basszusgitár, nekem sokkal ritmikusabban, sokkal grúvosabban kell játszanom, és nyilván erre nagyon is igyekszem odafigyelni, hogy minden adott zenei szituációban megkeresem a magam helyét. Most, hogy hogy kvartett felállásban játszunk, így teljesen máshogyan kell játszak, teljesen más szerepeket kell vállaljak, mint amikor csak duóban koncerteztünk. Itt ülünk egy ideje a stúdióban, belecsaptunk az egésznek a kellős közepébe, viszont még nem mutattalak be benneteket, ha bár már elhangzott a nevetek egymás szájából. Elmondtuk egymás. Igen, de most már én is megteszem, szóval hölgyeim és uraim, velem szemben a stúdióban Harcsa Veronika és Gyémán Bálint, köszöntelek benneteket, örülök, hogy jöttetek. Köszönjük, hogy itt látunk. Maradjunk egyelőre a duó felállásnál, amikor duó felállás van, és nem kvártet vagy nagy zenekar, akkor egyébként, hogyha nincs dob, viszont van egy ütemes gitározás, meg van egy énekhang, akkor ki követ kit? Hogyha Veronika gyorsabban énekel, akkor Bálint gyorsabban gitározik.
Vagy fordítva? Fordítva szokott inkább lenni. Bár mindegyik gyorsabban és gyorsabban gitározik, Veronika pedig elkikül arccal, duzzadt erekkel a homlokán. Ilyen gyorsan nem tudok beszélni, légy szíves, lassabban. Ez elhangzott már színpadon. Így van. De ne, hát tényleg? Tényleg elhangzott, igen. Bálint szereti a gyors tempókat, de nem, természetesen ez csapatmunka, tehát mind a ketten nagyon figyelünk a másikra, és duóban ez bizonyos értelemben még könnyebb is, mint nagy zenekarban, hiszen két dologra kell figyelnem, arra, hogy én mit csinálok, és arra, hogy a Bálint mit csinál. Hát meg egyébként három dologra, a közönségre is figyelni kell. A közönségre is, hogyne, persze. Azért, mert egyébként, hogyha kívülről nézem, akkor te szerintem pont az a csaj vagy, aki úgy, hogy egy-két mondaton, egy-két nem tudom, strófán el tud mélázni, és akkor szépen belelassul egy dalba. Bálint pedig az a srác, aki ott, hogyha elkapja a ritmust, akkor gyorsabban penget, és akkor a kettőből viszont valamilyen diszonancia kisülhet. Nagyjából igazad van. Kiegészítjük egymást, úgy is lehet mondani. Igen. Voltak egyébként, amikor még dúóban játszottatok, most is játszottok dúóban, voltak olyanok, hogy bármelyik kötöknél blackout, és akkor a másik néz nagy szemekkel, hogy hoppá, most mi történik? Volt, persze. Valljuk be, hogyne? Itt a pillanat, valljuk be, Bálint. Hogyne, de itt igazából csak ami kifejlesztett technika, nagyon fontos, hogy ilyenkor milyen arcot vágsz. Tehát lehet olyan arcot vágni, amiben még a másikat is meg tudod győzni arról, hogy ezt most direkt csinálj. Tehát, hogy az, amikor odajön utána Veronika, és azt mondja, hogy fú, amikor azt kiadtad azt a 34 ütemet, az mekkora zenei ötlet volt. Micsoda dramaturgia. És utána már csak magadban mondod, hát igen, mert fogalmam sem volt, hogy ott mit kell játszani. Nyilván egyre ritkábban van ilyen, de előfordul, hogy egy-egy pillanatra át kell gondoljuk. Nyilván nagy a felelősség dúóban. Tehát, hogyha Veronika nem énekel, akkor nincs énekhang, hogyha én nem gitározom, akkor nem szólal egyetlen hangszer sem. Viszont ezzel együtt, tehát, hogy amíg dúóban játszotok, és kimarad egy énekhang, mert kimarad egy strófa véletlenül, akkor még mindig tud menni tovább a gitár, és akkor a kedves közönség nem marad csendben. És fordítva is igaz, tehát, hogyha hirtelen elszakad az összes húr a gitáron, akkor persze. Veronika még mindig tud énekelni. Volt olyan, emlékszem is rá, egy vidéki borfesztiválon léptünk fel Bálinttal, és húr szakadt, de én folytattam a számot, és Bálint egy cirka 2,5 perc alatt kicserélte a húrt egy friss húrra, és addig én folytattam a dalt, majd Bálint visszaszállt, és együtt befejeztük. Közönség nagyon örült, igen. Úgyhogy tényleg, ez tényleg előfordult. Persze hozzátartozik az is, hogy mi hivatalosan jazzzenészek vagyunk, és a jazzzenészek egy olyan állatfaj, akik szeretnek rizikót vállalni. És mi megszokjuk a sok improvizációban azt, hogy az rizikóval jár, és benne van a pakliban az, hogy az ember néha téveszt, hibázik, vagy rossz hangot játszik, vagy nem úgy jön ki egy hang, ahogy gondolja. És ezt megtanuljuk kezelni, megtanulunk nem megijedni tőle. Egyébként ez az életre vonatkozóan is egy nagyon fontos tanulság tud. Meg hát, hogyha jazzről van szó, akkor, hogyha bármilyen hiba, vagy nem tudom, félre, pengetés belekerül, akkor nyugodtan lehet mondani, hogy jazz. Kikérem magamnak, nagyon közel mondom a mikrofonba, hogy kikérem magamnak. Ez így csináltam. Egyáltalán nem így van. Már is mennem kell egy nagyon sürgős hajbeütetésre, úgyhogy mindjárt befejezzük ezt az interjút. De a viccet félretéve, nem, ez sokkal inkább arról van szó, hogy ez a fajta zenélés, ez kommunikáció. Olyan, mint ami most kettőnk között, és most rád nézek, Roland, mint kettőnk között történik. Én nem lehetek arra 100%-ban felkészülve, hogy te vajon mit fogsz kérdezni tőlem. Te nem tudhatod, hogy én arra hogyan reagálok. De hogy van annyi rutinunk ebben, hogy belemerünk menni ebbe a beszélgetésbe, és itt is erről van szó, csak nyilván más típusú rutint kell szerezni a zene nyelvén. És van olyan, hogy valamelyikünknek összeakad a nyelve egy pillanatra, de attól még be tudjuk fejezni a mondatot, és attól még lehet értelmes a mondat. Ezt valahogy így lehet elképzelni. Velem szemben a stúdióban, tehát a mai Slágerkultban, itt a 95.8 Sláger FM-en Harcsa Veronika és Gyémánt Bálint, jövünk vissza hamarosan, és folytatjuk a beszélgetést. 95.8 Sláger FM, a legnagyobb slágerek változatosan, ez még mindig a Slágerkult, és velem szemben a stúdióban továbbra is Harcsa Veronika és Gyémánt Bálint. Sok-sok évvel ezelőtt találtatok egymásra, az imént mesélted, Bálint, hogy hát már a főiskolán, vagy az egyetemen is, igen, ugye nagyon szemezgettél a Veronikával, nem úgy, de zenei értelemben mindenképpen, és aztán utána volt egy születésnapi koncert egy lemezboltból kifolyólag, vagy egy lemezboltnak, ahova nem fért be az egész kis kvártetted, Veronika, és akkor hívtad a Bálintot, hogy akkor majd kettesben megcsináljuk. Szóval ez mikor 10 évvel ezelőtt
ezelőtt történt körülbelül? Hát ez bő 10 éve volt, aztán persze még volt néhány duó koncertünk alkalmi jelleggel, mire eldöntöttük végre 2011-12 környékén, hogy a duó az legyen egy külön projekt, és akkor kezdtünk el külön dalokat írni erre a duó felállásra, és ez egy teljesen új formáció lett. És aztán egymásra találtatok, és nyilván mindenki csinálta a saját kis életét, a saját kis zenéjét, a saját más projektjeiben. Sosem volt olyan az elmúlt sok-sok év alatt, hogy nagyon megsértődtetek, vagy megharagudtatok volna egymásra, és akkor azon, hogy akkor Veronika megy jobbra, Bálint megy balra, vagy fordítva, vagy tök mindegy, és akkor többet ne találkozzunk, mert pont elég volt belőled. Én nem emlékszem ilyenre. Biztos, időszakonként biztos volt olyan, amikor az fogalmazódott meg egyikünkben, mondjuk Veronikában, hogy most pont elég a másikból, de szerintem ez nem jelenti azt, hogy ne lenne gördülékeny a közös munka. Az biztos, hogy nekünk a barátságunk is nagyon erős, és hogy ez nagyon sokféleképpen volt már, hogy próbára tette az élet. Hogy mondjuk egy turnénak a nehézségei. Így van, tehát hogy mondjuk képzelj el egy kéthetes turnét. Mi lehet a nehézség? Hát először is folyamatosan mondjuk össze vagytok zárva, és 3 nap után kiderül, hogy akkor most ez működik, vagy nem. Aztán meg kell inni még egy pohár bort, és minden jó lesz. Na most képzeld el azt, hogyha valaki nem iszik alkoholt, mondjuk Bálint én, nem akkor nem tudom így módosítani a tudatomat, hogy megszépüljenek a közvetlen emlékek. Ez az első probléma. A második, hogy mondjuk én vezetek, és ülünk egy autóba ketten, és Csehországban és Szlovákiában egy óriás kéthetes turnét teszünk meg. A turné állomásain nem nagyon beszélnek magyarul, angolul, franciául vagy németül, ezért egy külön pantomim műsorunk van, amivel megpróbáljuk elmagyarázni egy hotelben, hogy majd nem mi fogunk fizetni a szállásért, és egyáltalán a hangmérnöknek, hogy szeretnénk, ha nem dohányoznának, és hogy mit jelent az, hogy vegetáriánus. Tehát, hogy egy külön kis közös pantomim műsorral készülünk minden nap a helyieknek. Gyakorlatilag senkivel nem tudunk beszélni, minden reggel kipakolás, bepakolás, együttutazás, csak együtt vagyunk, aztán egy hét után feltörik az autót, ellopják az összes cuccunkat. Ez megtörtént. Szakadó hóba a gyönyörű autóm lekukászsákozva megyünk tovább, hogy a következő állomásra, mert hál' Istennek a gitárommal együtt alszom, tehát hogy azt nem tudták ellopni éjszaka, de hogy sokféle megpróbáltatás van, és egyszer nem emlékszem olyanra, hogy ez igazából megrendített volna minket. Amikor egymásra találtatok a Bálinttal a zenei értelemben, akkor az azért volt, mert hogy ugyanaz a stílus, vagy hasonló a stílus, ami iránt rajongtok és amit képviseltek, vagy a zenéhez való hozzáállás? A második. Pont az utóbbi. Egyértelműen abszolút. A második. Hogy milyen zenék iránt rajongunk, abban természetesen van átfedés. Anélkül nagyon nehéz lenne együtt zenélni, de egyáltalán nem ugyanazokat a zenéket szeretjük csak. De ez pont, hogy inspiráló, mert más és más hatásokat mutatunk a másiknak. Egyrészt, másrészt viszont az biztos, és anélkül nem menne a közös munka, hogy nagyon hasonlóan állunk a munkához. Mind a ketten nagyon szeretünk próbálni, szeretjük komolyan venni azt, amit csinálunk. Soha nem terhes a befektetett munka, és így lehet haladni. Azt veszem rajtatok észre, vagy ilyenek gondolok benneteket, és persze javítsatok ki, hogyha tévedek, hogy ti alapvetően mind a ketten maximalisták vagytok. Tehát, hogy vannak azok a zenészek, akik elmennek egy akármilyen koncertre, és akkor abban egy kisebb buli keveredik. Ti pedig azok vagytok, akik, hogyha azt mondják, hogy délután 3-kor koncert, vagy micsoda próba, akkor egyébként 2-kor már ott vagytok mind a ketten, és el tudjátok kezdeni 2:05-kor. Az egyébként 8-ig meghirdetett próba pedig 11-ig tart, hogy minden klappoljon. Nem, a 8-ig meghirdetett próba az 8-ig tart. Nem, az 8-ig viszont pontban akkor kezdődik, amikor igen, megbeszéljük. Az biztos, hogy ebben is kell egyfajta attitűd egyezés ahhoz, hogy jól tudjon 2 vagy akárhány ember dolgozni, tehát hogy nyilván nagyon sok zenekarban játszottunk már mindketten, és az nagyon, nagyon demotiváló tud lenni hosszú távon, hogyha ezt nem ugyanúgy gondolkodunk erről a zenéhez, vagy alapvetően a jazzhez nem kellene, hogy az ember kicsit, nem tudom, bele tudjon lazulni ebbe az egészbe? Mármint mondjuk a próbán is, és a koncerten is, vagy a próbának kőkeménynek kell lennie, és akkor utána a koncerten már elengedheted magad. Nagyon sokféleképpen lehet zenésznek lenni. Szerintem mi mind a ketten teljesen átlényegülünk a színpadon. Tehát talán kettőnk nevében is mondhatom, hogy amikor zenélünk embereknek, akkor semmi másra nem tudunk gondolni, csak arra, ami ott történik. Arra a dalra, arra a dalszövegre, arra a sztorira, amiből született a dal, és arra, hogy mit reagál a közönség. Tehát ez egy totális belefeledkezés a mi részünkről, és ehhez mi szerencsések vagyunk, mert nem kell hozzá sem alkohol, sem drog, ezt pusztán a koncentráció és maga a zene hívja elő.
Persze, néha nagyon jól esik lazítani is, mondjuk koncert után, akár a közönséggel együtt, vagy egymással, hogyha külföldön vagyunk, meginni egy pohár koktélt koncert után, de ez egyáltalán nem kell, hogy minden alkalommal megtörténjen, már csak azért sem, mert hál' Istennek nagyon sokat koncertezünk, és hogyha mindegyik koncert után elengednénk magunkat, akkor felborulnánk. Lehetne, fizikálisan sem lehetne. Ez azt jelenti, hogy ha átlényegültök a színpadon, akkor, hogyha az elsősorban ott csápolna, és most rád nézek, Veronika, az Orlando Bloom mesztelenül, és most rád Bárint a Szalmalyek mesztelenül, akkor azt nem látnátok meg, mert annyira benne vagytok a svungban? Én tuti látnám. Azt még az Olomfán magad is látnám. Mármint az Orlando Bloomot? Nem, az Orlando Bloom, a Szalmalyek. Azt tuti látnám. Nagyon jó volt a példa. Örülök, hogy ezt szóba hoztad. Én is írnék egy esemest a húgomnak, szerintem ő értékelni. Rohanjon, mert itt az Orlando Bloom, és nincs rajta rúgó suhája. A közönséget látjuk, tehát hogy a közönséggel közös blokkban vagyunk, de minden, ami a koncerttermen vagy a klubon kívül történik, az felszívódik olyankor. Ami belül van, azzal nagyon együtt vagyunk. Hogyha átszellemültök és átlényegültök, és alapvetően nyilván ugyanezt történik a színészeknél is. Hogyha elkezdődik az előadás 7 óra 5 perckor, akkor egyébként 3/4 magasságában ő már körülbelül állapotban van, mondjuk igen, ezt így. Igen. És akkor vége az előadásnak, mit tudom én, 9:30 magasságában, 10-en már megint ő maga tud lenni, vagy abban a pillanatban, tök mindegy, a színész függő, amikor vége. Nektek meddig tart egyébként egy ilyen állapot? Hogyha 9-kor, 9:30-kor, 10-kor vége a koncertnek, akkor utána már megint ti vagytok, vagy még mindig benne vagytok a jazz állapotban? Nekem ez nagyon koncertfüggő. Van olyan, hogy utána még egy fél óráig, óráig benne maradok, és csak fejhangon tudok csicseregve beszélni, annyira feldob az este. Úgyhogy van, hogy sokáig tart, van, hogy gyorsabban lejövök, de ez teljesen attól függ, hogy milyen az este, hol vagyunk. Olyan koncert, amire nagyon sokat készültünk, vagy pedig egy turné közepén egy állomás, szóval sokféle lelkiállapot van. Igen, meg szerintem... Annyiban nem hasonlít ez szerintem a színészetre, hogy bár nyilván egy teljesen más lelkiállapot, egy teljesen más koncentráció, egy más adrenalin szint, viszont alapvetően nekünk azt kellett megtanulnunk az elmúlt 20 évben, hogy hogyan tudjuk a leginkább saját magunkat adni a színpadon. És ez most kicsit ilyen szépségkirálynősen hangzik, hogy az ember saját légy magát önmagad. Adja, légy önmagad és világbéked, de hogy ez tényleg így van, tehát hogy a jazzzene az sokkal inkább az előadó személyiségéről szól, mint a konkrétan a leírt hangokról a kottában. És aki ilyen zenét szeret, vagy barátkozik a műfajjal, annak pont ez lehet az izgalmas, pont az lehet a húzó erő, hogy valami olyat hall, amit máshol nem hallhat. Velem szemben a stúdióban a mai Slágerkultban, tehát itt a 95.8 Sláger FM-en Harcsa Veronika és Gyimánt Bálint. Jövünk vissza hamarosan és folytatjuk a beszélgetést. 95.8 Sláger FM, a legnagyobb slágerek változatosan. Ez még mindig a Slágerkult, és velem szemben a stúdióban továbbra is Harcsa Veronika és Gyémánt Bálint. Megjelent egyébként a legújabb lemezetek, a címe az, hogy Shapeshifter. Volt egy ilyen együttes, valamikor 10 évvel ezelőtt, lehet, hogy még mindig működnek a Shapeshifters, az más zenei vonalban és stílusban is. Beszélünk majd a lemezről, viszont előtte még egy kicsit vesszünk el az életetek történetében. Veronika, te egy ilyen multinacionális csaj vagy, hogyha mondhatom így, mert hogy ugye London, meg volt Brüsszel is, meg Berlin volt, is Berlin, volt, és aztán igen. Most vissza Budapestre? Így van, az elmúlt 7 évben ingázó életet éltem. Budapest mellett mindig volt egy másik nyugat-európai város is, ahova ingáztam. Először Brüsszel és Budapest között közlekedtem, mert Brüsszelben végeztem a mestertagozatot, a mesterképzést 2 éven át. Utána egy berlini kiadóval kezdtünk el együttműködni, és akkor a közös munka miatt Berlin és Budapest között ingáztam sokat, ott volt koncertsorozatom, és az elmúlt 3,5 évben pedig magánéleti okok miatt London és Budapest között ingáztam. Ez biztos pasi, igen, a férjem egészen pontosan, ilyen hivatalos az ügy. És most döntöttünk úgy, nem olyan régen a férjemmel, hogy hazaköltözünk Budapestre, ő is magyar, és nem tudjuk, hogy ez egy örök életre szóló döntés, vagy egy néhány éves kaland, de az biztos, hogy most Budapest lesz a bázis, úgyhogy bárhova megyünk is Bálinttal a világban, most
én nem fogok repülni. Mindjárt beszélünk Oszlóról, meg a saját kis, nem tudom, projektjeidről, koncertjeidről, meg zenekaraidról, viszont még előtte vissza oda, hogy akkor, hogyha az ember, nem tudom, Berlinben például koncertsorozatot csinál, vagy nem tudom, Londonban, valahogy belekeveredik a zenei életbe, azért ott egy kicsivel, mintha nagyobb lenne ennek a felvevő közönsége, mármint ennek az egész zenei stílusnak, mint itthon Budapesten. Tehát, más, de azt hiszem nem a nagyvárosokban van igazán különbség, hanem a nagyvárosokon kívül, vidéken, mert például Németországban, Belgiumban azt látom, hogy ott, ha elmegyünk egy egészen pici helyre, távol a nagyvárosoktól, nagyon gyakori az, hogy pici helyeken is vannak koncertsorozatok, jazzklubok, jazzsorozatok, ha nem is minden este, de mondjuk heti egyszer. És ennek van egy helyi törzsközönsége, és elmennek olyan zenekarokat is meghallgatni, akiket nem ismernek, például egy magyar jazz duót. És szerintem ez pont annyira extrém, mint hogyha nem is tudom, Piripocs tarcsán lenne stabilan egy 60-80 ember meghallgatni egy Ukrajnából, vagy éppen Koszovóból, vagy ki tudja honnan érkező jazz duót, tök ismeretlen jazz duót. Szóval ez megtörténik Németországban, Belgiumban, és ez az infrastruktúrában nagyon nagy különbség. A nagyvárosokban mindenhol van közönsége a jazznek. Budapesten is van két szuper világszínvonalú jazzklub, és sok ember, aki jár. És akkor át rád, Bálint. Én vagyok az Paracs. Igen, te oszlóztál elég sokáig. Igen, nem annyira sokáig, de én még az az őrület, hogy én még annak idején voltam Norvégiában, amikor még együtt jártunk a főiskolára, tehát hogy az már egy 10 éve volt, amikor én a Norvég Zeneakadémiában, Oszlóban tanultam, és igazából a mai napig egy nagyon meghatározó szemesztere volt az életemnek, tehát hogy nagyon nem azért, mert jobb lenne az attitűd, hanem egyszerűen más. És ez nagyon fontos szerintem, pláne művész emberként nagyon fontos az, hogy minél több nézőpontot kapjon az ember ugyanahoz a dologhoz, és egy picit igazából újra felfedezi a talán saját magát is ezen keresztül. És külön mesterképzést én is ugyanúgy csináltam, mint Veronika, viszont én Budapesten. Tehát pont különben egymással párhuzamosan végeztük az iskolákat furcsa módon. Neked volt ott kint Oszlóban 1-2-3-4 fél éved, azt megcsináltad, aztán visszajöttél, és igazából neked olyan ilyen kétlaki vagy háromlaki életed, mint a Veronika, mint a Veronikának nem volt. Nem, tehát, hogy így ebben a formában én soha nem laktam egyszerre két helyen, vagy nem volt egyszerre pedig két. Pedig nagyon jó, ki kell próbálnod. Biztos nagyon jó. Arra gondoltam, hogy átköltöznék félig hozzád, és akkor mindig jönnék, mennék. Különben, ha belegondolsz, azért én akármilyen albérletben voltál, akármilyen országban, én ott mindig előfordultam. Úgyhogy tulajdonképpen én is kétlaki voltam Veronikával együtt, csak én nem laktam ott. Hiszen egyébként, hogyha bármilyen közös koncert volt, akkor gondolom, hogy nyilván együtt jártátok, akár Berlinben, vagy Németországban a sok-sok turniállomás, akár-akárhol. Igen, meg igazából annyira egyszerű már manapság a fapados járatokkal, hogy az is előfordul, hogy egy harmadik helyszínen találkozunk úgy, hogy Veronika mondjuk Londonból jött, én pedig Budapestről, és aztán másnap mindenki ment a maga útjára tovább. Tehát, hogy ez manapság ez már nem egy olyan kirívó eset. Hál' Istennek nagyon sokat játszunk, koncertezünk Nyugat-Európában Bálinttal, dolgozunk együtt egy berlini kiadóval, illetve van egy német koncertügynökség, aki foglalkozik velünk. Úgyhogy igazából az attól függetlenül, hogy éppen ingázunk vagy nem ingázunk, nagyon sokat utazunk és sokat vagyunk úton. A külföldi koncertek nagyon mások, mint a Magyarországon bárhol megtartott koncertek? Akár azért, mert a nézők másképp állnak hozzá, akár azért, mert külföldön történik, akár akármi miatt? Hát nagyon sok aspektusa van ennek. Külföldi zenészként lenni mindig egy hálás dolog, tehát Magyarországon is, hogyha ide jön egy külföldi zenekar, az egy picit kiemelt figyelmet kap szerintem a közönség részéről, mint hogyha egy ugyanolyan szinten lévő magyar zenekar játszan, és nyilván ez külföldön is talán ilyen szempontból egy picit nagyobb figyelem hárul ránk. Viszont összességében az a fajta infrastruktúra, ami Nyugat-Európában és Németországban elsősorban van, az nagyon-nagyon más. Tehát, hogy például, amint már említettem, én nem iszom alkoholt, és nagyon élvezem azt, hogy rengeteg olyan jazzfesztiválon játszunk külföldön, ami kifejezetten a zenéről és a kultúráról szól.
és ettől még persze nagyon sok fantasztikus fesztivál van Magyarországon is, de nyilván azért mindenki tudhatja a különbséget, hogyha mondjuk 4 órája egy borkostolón van az ember, egy borfesztiválon, és ahol van jazzzene, az csodás dolog, de hogy nyilván más típusú figyelmet kap a műfaj akkor, hogyha 4 óra borkostolás előtt vagy után. Magyarul, Magyarországon a jazzfesztiválok nagyon gyakran össze vannak kötve valamilyen gasztronómiai területtel is, borral, vagy másféle gasztró élménnyel, ami teljesen rendjén való, és valóban passzol is mondjuk egy isteni pohár rozéhoz, egy kellemes jazz. Ezt én értem, nekem magyarázhatod a Bálintnak, hiába mondod. Hát nyilván mindenkinek megvannak a maga függőségei, nekem nem a bor, hanem az édes íz. De igazából ilyen szempontból más, csak hogy a viccet félretéve, hogy megpróbáltam egy pillanatra válaszolni a kérdésre. De a zenének a hatása szerintem az viszont nagyon hasonló. Persze, igen. Az mindenhogy ugyanaz. Igen. Tehát, hogy akár iszol egy pohár finom, nem tudom, tokait, vagy villányit, akár igen. Nem iszol, a zene az akkor is ugyanaz. Persze. Meg akár Németországban vagyunk, akár Magyarországon. Persze abban van különbség, hogyha valaki már ismeri sok dalunkat, akkor lehet, hogy az elejétől, az első perctől be tud vonódni a koncertbe. Míg hogyha külföldön játszunk, akkor lehet, hogy egy kicsit többet kell sztoriznunk Bálinttal, hogy megteremtsük a kapcsolatot a közönséggel, aki nem ismer minket. De hál' Istennek van sok koncertünk, úgyhogy ráérünk gyakorolni ezt. Velem szemben a stúdióban, a mai Slágerkultban, tehát itt a 95.8 Sláger FM-en Harcsa Veronika és Gyémánt Bálint. A közelmúltban látott napvilágot a legújabb lemezük, a címe az, hogy Shapeshifter. Beszélünk erről is nem sokára, jövünk vissza hamarosan, és folytatjuk a beszélgetést. 95.8 Sláger FM, a legnagyobb slágerek változatosan, ez még mindig a Slágerkult, és velem szemben a stúdióban továbbra is Harcsa Veronika és Gyémánt Bálint. A közelmúltban látott napvilágot a legújabb lemezetek, a címe az, hogy Shapeshifter. Na, beszéltünk eddig arról, hogy külföldi lét, beszéltünk eddig arról, hogy akkor milyen az, hogyha az ember úgy jazzgitározik, hogy nem iszik semmiféle vörösbort vagy fehérbort hozzá, meg beszéltünk arról, hogy akkor mindenről beszéltünk már eddig, a lemezről még nem. Na, mit tudjunk a lemezről? Hol született? Hogy született? Kik segítettek, és kik hátráltattak benneteket? Hál' Istennek, nem érzem, hogy bárki hátráltatott volna benne. Nagyon jó élmény volt a lemez felvétele. Itt Magyarországon vettük föl 2 belga zenésztársal, egy Nicola Teis nevű nagybögőssel és egy Antoine Pierre nevű dobossal, akik a maguk hazájában, a belga jazz szcénában mind a ketten kiemelkedő zenészek, mindketten éltek New Yorkban, és az ottani autentikus amerikai jazzbe is belekóstoltak, szóval nagyon szerencsésnek érezzük magunkat Bálinttal, hogy elvállalták az együttműködést. Én őket még a brüsszeli tanulmányaim nyomán ismerem, mind a kettőjükkel zenéltem más projektekben együtt, és így tudtuk őket bevonni a közös munkába. A lemeznek azért az a cím, hogy Shapeshifter, vagyis alakváltó, mert Bálinttal hosszú évek óta dolgozunk együtt duóban, és bár ez egy kvártetben, négyesben felvett lemez, dobbal, nagybőgővel, de mégis a magja az ugyanaz, az az elmúlt éveknek a duó munkája. Továbbra is Bálinttal ketten írtuk a dalokat. Nem csak, majd mindjárt kitérünk még az egyetlen kívülálló dalra, mert hogy állítólag valaki más is írt még. Így van, mindegy. Igen. Szóval előtte még vissza oda, hogy megszereztétek ezt a bizonyos 2 vendégművészt a lemezen, és akkor igazából ez egy kvártett felállás lett. Abszolút, és ez olyannyira, hogy ezek az urak jönnek velünk a lemezbemutató turné összes állomására. Mert hogy lesz turné, egyébként külföldön már volt belőle lemezbemutató, ugye, ha minden igaz. Így van, február 1-én jelent meg a lemez, és azóta elég sok helyre sikerült már elvinnünk a zenét. Elsősorban Németországban, Angliában és Belgiumban koncerteztünk. Még a jövő héten még vannak német állomások, és utána pedig végre Magyarországra is elhozhatjuk az új lemezanyagát. 9 városba. Így van, egy egészen csodálatos lemezbemutató turné kerekedett a lemez. Előtte még vissza oda, hogy akkor megszületett ugye ez a legújabb lemez, februárban napvilágot látott, úgy született, hogy tavaly nem tudom, november magasságában leültetek, és akkor azt mondtátok, hogy kell egy lemez. Hát ez még sokkal korábban, ez tavaly nyáron vettük föl ezt a lemezt, majdnem egy évvel ezelőtt már de úgy, hogy korábban már megvoltak a dalok, nem tudom, 2-3 évre visszamenőlegesen, és akkor összegyűjtöttétek egy csoportba. Tavaly áprilisban volt az első koncertünk kvártetben, és akkor állt össze a lemezanyag. Tehát ez 2018 áprilisa, de 2017 őszén a Bálinttal már nagyban próbáltuk, tehát az már másfél évvel ezelőtt volt. Úgyhogy egy ilyen lemeznek
az élet ciklusa az nagyon hosszú tud lenni, és még most jön a lemezbemutató, és utána még jövőre is fogjuk ezeket a dalokat játszani. Közben természetesen már gondolkodunk rajta, hogy mi lehet majd a következő lépés, de nagyon örülünk annak is, hogy most learadhatjuk a gyümölcsöt, és tényleg ilyen gömbölyű, sokállomásos magyarországi turnéra is el tudjuk hozni az új dalokat. A felállás ugyanaz volt, mint ami eddig, mindenféle olyan dallal kapcsolatban, ami közösen született tőletek, hogy akkor igazából ketten vagytok a dalok szerzői. Így van, az esetek 99%-ában mi írjuk, legalábbis kettőnk közül valaki a szerző, viszont ezen a lemezen van egy kakukktojás a szövegekben. Borika. Így van. Bori, aki az Borbála. Én húgom. Így igaz. Bori nagyon jól beszél angolul, és nagyon sokat olvas angolul, és ír egy blogot, szóval van köze a szöveghez és a szövegalkotáshoz. És egy nehéz periódusban volt tavaly, amikor beszélgettünk, és még csak pasi lenne. És mondtam neki, hogy miért nem próbálja meg kiírni magából, mert nekem ez nagyon sokszor segít, hogyha nehéz helyzetben vagyok, és megpróbálok belőle egy dalt írni, vagy egy szöveget írni, akkor az ember úgy érzi, hogy tárgyiasítja, önmagán kívül helyezi a fájdalmat, és akkor egy picit megkönnyebbül. És Bori ezt megpróbálta, és nagyon jól sikerült, írt egy Rebel című szöveget, ami Bori arról... Bori's Rebel. Hát igen, a lemezen Bori's Rebel. Vagy, hogy egyébként úgy az angolok, ezt nyilván Bori's Rebelnek mondják. Igen, semmiképpen sem Boris. Ó, de szép ez! Szóval ez Bori lázadása, és azt írta meg ebben a dalban, hogy hogyan emelkedik felül az élet nehézségein, és én pedig írtam hozzá zenét, és ez egy csodálatos közös munka volt, nagyon remélem, hogy lesz még ilyen, és mindenkinek kívánom, hogy a számára kedves emberekkel ilyen módon tudjon közösen alkotni. Még egy fontos kérdés ehhez, ugye mondtad, hogy nehéz időszakon ment keresztül a testvéred, amikor ezt a dalt írta, megoldódott ezzel, ki tudta magából érni, vagy hozzásegítette? Könnyebb lett, igen, könnyebb lett, és mondanom sem kell, hogy ha ott van egy koncerten, akkor az mindig nagyon megható pillanat, amikor elénekelem neki a közönségben ezt a dalt. És ő pedig ott áll, és velem kiáll mellette. Odafordul hozzá, ezt én írtam. Lehet az Orlando Bloom. Például. Jó, szóval, hogy 8 dal van egyébként a lemezem, és van sorrend egyébként? Már nem úgy sorrend, hogy akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hogy felpakoltátok, hanem hogy amelyik a számotokra a legkedvesebb. De nehéz kérdés. Szerintem biztos nincs. Én nem tudnék kiemelni egy dalt, ami a legkedvesebb lenne. Meg ahogyan a Veronika is mondta, ez egy másfél éves munkafolyamatnak a végre a kézbe vehető verziója. Már lehet, hogy a hallgatók nem tudják, de létezik ez az úgynevezett compact disc, köznéven CD, amit meg lehet vásárolni bizonyos... Az még van. Képzeld el, hogy 2012 magasságában kiment a divatból. Hát a divatból már rég kiment, de az biztos, hogy ennek van egyfajta, nem tudom, szeansza, ahogy először kibontunk egy lemezt, és hogy ezzel bizonyos szempontból lezárul ez a nagyon hosszas előkészítő munka, és most végre közkézre kerül, hogy úgy mondjam, mindenhol elérhető, és hát végre bemutathatjuk. Beszélünk a közönség előtt is. Beszélünk majd mindjárt a koncert helyszínekről, de még előtte akkor kis saját megmozdulásaitok nektek. Neked van egy Gyémánt Bálint triód egyébként, így és igaz. Van egy piramisotok, vagy mi történt? Igazából nekem egy megújult Gyémánt Bálint trióm van, egy új formációval kezdtem most eljátszani, és lesz néhány koncert majd a nyáron, többek között Kapolcson, a Harcsa Veronika udvarban is előfordulunk. Képzeld el, hogy én egyszerűen nem értem, hát egy korrupció, erre mondják, az korrupció. Képzeld el, hogy meghívást kaptunk a Harcsa Veronika udvarból Kapolcson, úgyhogy nagyon nagy örömmel mondtunk igent a felkérésnek, úgyhogy ott mindenképpen találkozhatunk, próbálok nem elröhögni, de elég nehéz, ott mindenképpen találkozhatunk legközelebb majd a hallgatósággal. Ha már Kapolcs szóba került, nekem valóban én már 6. éve nagyon fontos pontja a lelőd a kérdésemet, tehát hogy ez lett volna, amit neked feltezek, hogy neked van még ott valami udvarod? Egyenesen a jazz udvart vezetem, és évről évre összeállítom a műsort, nem csak a koncertműsort, ami napi 5 koncertet tartalmaz, úgyhogy nagyon-nagyon gazdag és nagyon sokszínű, de emellett napközbeni programokat is, jogát, workshopot, kézműves foglalkozásokat tartunk.
Szóval, hogy akkor lesz tehát Kapolcson a Harcsa Veronika udvar, meg lesz a Gyémánt Bálint megújult triónak is koncertje ott, meg nyilván még másfél sőt, is. Sőt, ott még lesz Harcsa Veronika, Gyémánt Bálint duó, sőt, Harcsa Veronika, Gyémánt Bálint kvártett. A kvártettel is, így van, a belga zenészeket is elhozzuk Kapolcsra. Kezdődik a fesztivál szezon, nyilván ezen kívül is lesz még egy csomó koncertetek, akár együtt, duóban, akár ebben a bizonyos négyes felállásban, akár külön projektekkel, gondolom az egész nyár tele van. Igen, bár mi egy kicsit más, hogy koncertezünk, mint mondjuk egy pop formáció, a pop fesztiválokra mostanában. Azért volt a kérdés, mert hogyha akármelyiken ilyen nagy fesztivált nézem, akkor egyébként ott vannak, csak úgy, mint Kapolcson például, csak úgy egy akármilyen könnyűzenei fesztiválról beszélünk, vannak külön udvarok, külön sátrak, igen, ahol egyébként jazz is van például. Hát korábban sokkal több jazz volt, most már nem nagyon van a pop fesztiválokon jazz színpad, de cserébe viszont vannak jazz tematikájú fesztiválok országszerte, illetve hál' Istennek Bálinttal külföldre és Németországba is megyünk jazzfesztiválra, úgyhogy szépen tele van a nyár, igen. Köszönöm szépen, hogy jöttetek, köszönjük, kellemes hogy további szép napot nektek. Köszönjük szép szépen. Napot. Ennyi volt már a Slágerkult, tehát itt a 95.8 Sláger FM-en, Harcsa Veronikával és Gyémánt Bálinttal. Köszönöm szépen, hogy ma is velünk tartottak az elmúlt egy órában. Szani Rolandot hallották, ez egy csokolom viszont látásra, viszont hallásra.